akkor indulás. Úgy lelassul a léc, nyit a térd, és fordul a léc, azaz, oda föl, lelassul, és fordul. Ez az. És kilit, és fordul. És nagyon jó. És kinyit. Hú, mi van itt? A hovágyukat elindították. És kinyit, és fordul. Szuper! És mellé zár, és oda teszi magát, és fordul. Jó, és oda teszi magát, és fordul. Nagyon jó. És most még egy fordulót megcsinálunk. Ez az. És megyünk, csúszunk a lifthez. Párhuzamos léc. Na, gratulálunk, nagyon jó menet volt. Milyen volt a menet? Tessék, meg vagy interjúvolva? Mondhatod, jó volt. Oké.